minket körülvevő gazdasági környezet is nagyon-nagyon jó példa. Tehát március-áprilisban még lehetett arra gondolni, hogy jó, jön ez a járvány, néhányan prüszkölnek egy keveset, lehet, hogy elveszítünk embereket, de az élet megy tovább. Eltelt közel, sőt most már több mint 6 hónap, látjuk, hogy nem áll vissza a világ a régi kerékvágásba, tehát alkalmazkodnunk kell hozzá. És hány vállalkozó van, hány olyan cégtulajdonos van, aki fölteszi a kezét, vonogatja a vállát, és azt mondja, hát Covid van, nem tudok mit csinálni. Na de hogyha ez 4 évig így lesz, akkor 4 évig nem tudunk mit csinálni. Ugye itt jön be a tegnapi felelősséggel kapcsolatos kérdés, hogy akkor addig hogyan számolok el magam felé, az alkalmazottaim felé, a családom felé, tehát hogy ez egy ilyen kicsit mélyebbre vezető történet. Ez pedig a következő 4 tényezőnek az egyház egymáshoz való viszonyáról szól, ami a mostani helyzethez képest az elért lehetséges jövőt hozza előnk. Mennyire vagyunk elégedetlenek, mennyire vagyunk nem megelégedettek a munkákkal, mennyire rendelkezünk egy struktúrált, megragadható jövőképpel, mennyire vagyunk energetikusak a kezdőlépésekre. Ezeknek a tényezőknek a súlyától függ az, hogy mit tudunk kezdeni a változással szembeni ellenállással. Amit itt láttok most, az a bizonyos 6 szint, 6 lépcsőfok, amit mi megkülönböztetünk akkor, amikor a vállalkozások működésének a fejlesztéséről beszélünk. És ezeknek a szinteknek minden vállalkozás esetében megvan a maguk szerepe. Nyilván valakivel elkezdünk dolgozni, akkor nem lehet azt mondani, hogy mindenki a nulláról kezdi, hiszen különböző fejlettségű cégek vannak, de azért azt lehet mondani, hogy a legtöbbször már az alapszinten is feltárunk olyan hiányosságokat, amik nélkül mi úgy gondoljuk, hogy nem lehet tovább. Arról szól tudnék a történet, hogy azok, akik a mítoszt a keresletben, vagy a mítoszt az árbevételben, vagy a mítoszt a nyereségben, vagy haszonban látják, egy sokkal tagoltabb kép áll rendelkezésre arra vonatkozóan, hogy javítsák, növeljék, erősítsék a vállalkozásuk üzleti sikerességét. Ebből az első ugye a leadek számának az azonosítása. Amikor átváltási arányról vagy konverzióról beszélünk, akkor valójában az értékesítés hatékonysága van az asztalon. Tehát egy lehetséges vevőből hogyan tudunk tényleg vevőt csinálni. Tehát azok, akik az értékesítés finomra hangolásában dolgoznak, azok az átváltási arányt javítják. Ebből az következik, hogy egyszer valaki betért a boltodban, őt innentől kezdve ágazattól, területtől függően különböző módon nevezheted. Ők azok, akik utána a fundamentumát fogják jelenteni a jól működő vállalkozásoknak, azzal, hogy visszatérnek-e hozzád vásárolni, hányszor, miért térnek vissza, mikor van okuk, indokuk, alkalmuk, lehetőségük arra, hogy nálad pénzt költsenek, illetve hogy egy-egy ilyen esemény mekkora öröm forrása, azaz milyen a kosár érték, vagy mi az az átlagos vásárlási összeg, amelyet ott tud nálad hagyni az illető innentől kezdve már fizető ügyfeled. Ez határozza meg ugye az árbevételedet, tehát bizonyos keresletből meghatározott átváltási aránnyal azonosított fogyasztók visszatérő vevőként növekvő vásárlási összeggel árbevételt generálnak a vállalkozásod számára, amit, hogyha jól használsz föl, és figyelzol arra, hogy mire költesz belőle, meghatározhatják azt, hogy milyen profit vagy nyereség előnnyel fogod tudni működtetni a vállalkozásodat. Tehát ez adja azt az 5 utat, amely, még egyszer mondom, valóban piacon működő kereskedelmi tevékenységét teszi a vállalkozásodat. Ennek a 3-4 tényezőnek a kismértékű kiszolgatása, kismértékű javítása az árbevétel drasztikus növekedését hozza magával, és hogyha még egy kicsit a költségeket tudunk leszorítani, vagy egy kicsit növelni tudjuk az ártartalmat, jövedelemtartalmat egy termékben vagy szolgáltatásban, olyan termékeket, szolgáltatásokat adunk el, amelyeknek nagyobb a nyereségtartalma, akkor bizony az 50 000 helyi értékű profitunk drasztikusan 61%-kal növekszik. Tehát a tényezők 10%-os emelése az árbevétel majdnem 50%-os növekedésével és a profit 61%-os megugrásával jár együtt.
Ugye a világ az megváltozott. Régen ugye úgy nézett ki egy bármilyen brandnek, de egyébként vagy akár szolgáltatásnak is a kommunikációja, hogy a célcsoport meghatározása után a célcsoport legjobbnak gondolt elérési csatornáin keresztül üzeneteket küldtünk a célcsoport tagjaihoz, és aztán utána vártuk, hogy mi történik. Ha jól csináltuk, ha kellő gyakorisággal csináltuk, akkor előbb-utóbb azok közül, akiket megcéloztunk, jó néhányan vásároltak a termékből vagy szolgáltatásból. Mi van ma? Ugye másképp néz ki a történet. Ha ugyanezt a célcsoportot megnézem, akkor lehetőségem van arra, hogy egy úgynevezett értékesítési töltséren keresztül jussak el az értékesítéshez, aminek, ha itt megnézitek ezt az ábrát, akkor több eleme van. Ugye a célcsoportnak a tagjai ott vannak fönt a töltsérnek a tetején, és nekünk az a dolgunk, hogy ebbe a töltsérbe valahogy beletereljük. Ugye az első lépésünk az a figyelem felkeltése, és ha ez megtörténik, akkor onnantól kezdve a célcsoport tagja ugye leaddé válik, valamilyen érdeklődést árul el, és ettől a ponttól kezdve, hogyha be tudjuk őt azonosítani, akkor megvan a lehetőségünk arra, hogy interakciót alakítsunk ki vele.